Az én fiam 2023 áprilisában született, de mielőtt elmondom az ő történetét, azzal szeretném kezdeni, hogy én nagyon traumatikusan születtem, tehát hogy anyának nagyon traumatikus volt az én születésem. Szóval így ezt hallgattam egész életemben, hogy a szülés ez egy mennyire fájdalmas dolog, az egy horror, azt csak túl kell élni, de hogy maga a gyerek ez ugye megéri, és hogy ezen nincsen más opció. Illetve van a családban olyan, aki császárral szült, és a két történet közötti kontraszt akkora volt, hogy én nagyon-nagyon hamar elhatároztam, hogy ha nekem gyerekem lesz, én biztos, hogy császárt szeretnék, mert én ezt nem fogom végigcsinálni, én nem akarom ezt a fájdalmat, nem akarom, hogy ez ilyen megalázó legyen számomra, hogy olyanokat csináljanak velem, amik a testemben, lelkemben, a gyerekben kárt okoznak. Kész, felfekszek, vegyék ki a gyereket. És akkor így nagyon könnyen túl leszek rajta. Hát ezt már szerintem 10 pár évesen eldöntöttem, hogy én ezt szeretném. Nyilván múltak az évek, megismerkedtem a férjemmel, összeházasodtunk, és már a babavállalás előtt én nagyon-nagyon hamar elkezdtem így tudatosan készülni magára a várandóságra, a szülésre és a gyermekágyi időszakra. Már mielőtt várandós lettem, azelőtt elvégeztem egy szülésfelkészítő tanfolyamot, amit egy dúla tartott, ez egy online tanfolyam, és iszonyatosan hasznos volt. Tehát, hogy elméletben akkora tudást adott számomra, plusz az egyik barátnőm már ebben az időszakban dúla lett, és ő ajánlotta egyébként nekem ezt a csatornát a figyelmembe, és hát tényleg nem túlzok, hogy az összes videót megnéztem, és hát ez a sok tudás segített nekem abban, hogy egy óriási nagy szemléletváltás következett be, és így az otthonszülés mellett döntöttem már azelőtt, hogy várandós lettem volna. Éreztem, hogy nekem ez az utam, hát nyilván millió okom volt rá, már így tudatosan, hogy miért ezt szeretném. És óriási nagy szerencsém volt, mert a férjem egy szó nélkül úgymond elfogadta ezt a döntést, aztán szerencsére nagyon hamar várandós lettem, úgyhogy azonnal, szerintem ilyen 5.-6. héten már fel is hívtam a választott bábaszolgálatot, a praxist, és én annyira a reményteli voltam, hogy teljesen fel voltam dobódva, hogy végre találkozunk a bábákkal, ez egy mennyire szuper megbeszélés lesz, és igazából ott volt mindenki, beszélgettünk, de hogy igazából csak a papírmunkát töltöttük ki, a szerződést, igazából itt semmi konkrét, ilyen barátkozós beszélgetés nem történt, nem éreztem azt, hogy meg akarnak minket ismerni. Volt egy bába, aki ilyen nagyon mogorva fejjel ülte végig az egészet, meg se szólalt, így látszott rajta, hogy nem is akarja, hogy igazából, hogy ott legyünk, mert már a nap vége volt, gondolom, mi voltunk az utolsók, alig várta, hogy hazamehessem. És akkor így köszöntünk el tőlük, én így még akkor is így nagyon fel voltam dobódva, és akkor egy ilyen kis előtérbe vettük fel ott a ruháinkat, és jött ez a bába, és így sziasztok, és így ránk csukta az ajtót, miközben mi még így köszöngettünk el, meg öltöztünk, és ez nekem egy nagyon-nagyon rossz élmény volt, akkor így, mint nem is tudom, egy vizes lepedőt így rám raktak volna, hogy azt ez most mi volt. És hát aztán nyilván, ahogy múltak a hetek, így el kellett dönteni azt, hogy akkor most elmondjuk a rokonoknak, hogy mi mit tervezünk, vagy mit nem tervezünk, és erről így beszéltünk a férjemmel, hogy akkor hogy legyen, és amellett döntöttünk, hogy hát elmondjuk, nem szeretnénk itt most végig hazudni az egész várandóságot, és így visszagondolva, ez volt a legnagyobb hiba, amit elkövettünk, mert
onnantól kezdve én egy akkora lelki terrort kaptam, ami teljesen megmérgezte a várandóságomnak az utána lévő részét. Tehát onnantól kezdve, hogy én veszélyeztetem magunkat, hogy meg fogunk halni, hogy mi lesz, hogyha lesz valami, meg hogy miért nem járok folyamatosan nőgyógyászhoz, meg hát ez, amit igazából ilyenkor tényleg mondani szoktak az emberek, csak valószínűleg én annyira szenzitív vagyok, vagy voltam, meg vagyok is ugye ezekre, hogy én ezt iszonyatosan a lelkemre vettem, és nekem ez nagyon megmérgezte a várandóságomat. És akkor a 32. heti ultrahangon derült ki, ugye, hogy a kisfiam faros. És akkor igazából ők nem nagyon mondtak rá semmit. Annyit mondtak, hogy csináljam a spinning babies, de hogy ne aggódjak, mert bármikor befordulhat. És hát én nyilván csináltam naponta többször, de hogy én ezen kívül tényleg mindent, ami ilyen természetes praktika csináltam, a mokszázás, akupresszúra, hideg-meleg, fény, a zene, fejenállás, gyertyapozíció, tényleg mindent, amit így ilyenkor az ember meg tud csinálni otthon. Aztán 36. héten voltunk a következő ultrahangon, amikor mondták, hogy hát, hogy ugye hogy még mindig faros kisfiam, ilyen tényleg, mint akit leborítottak jeges vízzel, és nem tud, mint akinek kicsúszik a lába alól a föld. Itt tényleg nem tudtam, hogy most mi lesz, akkor mondom, itt vagyunk már bármikor, szinte beindulhat a szülés, és hogy most akkor így mi lesz, nem fogok otthon szülni, akkor mi lesz, én nem fogok kórházba menni. Azt nyilván nem akartam, hogy császározzanak, tehát nekem császár. Ahhoz képest, hogy egész életemben arra gondoltam, hogy én császárt akarok. Így a tudatosság, meg a sok tanulás által egy akkora félelem volt bennem, így nem csak maga a procedúra miatt, hanem hogy tudtam azt, hogy ez egy fölösleges műtét. Csak azért, mármint hogy az én esetemben, hogy csak azért, mert faros, nem kell, hogy most engem felvágjanak, nem kell, hogy a gyerekem császárral szülessen meg. Tudtam, hogy ez egy rendszerhiba, és ez egy iszonyatos nagy fájdalom volt, hogy úristen, most akkor komolyan ezen kell végigmenni. Pluszba erre rájött még az, hogy a szonográfus csaj, aki csinálta az ultrahangot, iszonyatosan ránk ijesztett, hogy hát, hogy kicsi a baba. 36-37. héten 2400 g-ra becsülte. Hát azért megijedtünk ebben a szituációban. Nyilván azért a nőgyógyász meg a bábák megnyugtattak, de utána, mikor meséltük a családnak hazafelé menet az autóban az eredményt, hogy hát ugye még mindig faros, és hogy ugye kérdezték, hogy mekkora, akkor elmondtuk, akkor megkaptam azt, hogy ez a súly az én hibám. Az én hibám, hogy ekkora a gyermekem, hogy ez nagyon kicsi, mert én nem táplálkozom rendesen. Én nem is tudtam, hogy így ez kb. A földön fekvő emberbe belerúgunk még egyet, hogy nincsen még problémád, nincsen elég problémád, még akkor még ez is. És hát egyébként így a lelki terror mellett a külső fordítás volt a másik legnagyobb traumája az egész várandóságnak, mert én nem voltam felkészülve arra, hogy ez ennyire fájdalmas volt, vagy hogy ennyire fájdalmas lesz. Tényleg ilyen fájdalmat nem is tudom, tényleg soha nem éltem meg, és nagyon aggódtam, hogy a gyerekemnek lesz valami baja. Nyilván az volt utána az első kérdésem, de hát mondták, hogy persze minden rendben van. És nyilván közben látni a férjem arcát, hogy ő is így totál le van sápadva, ahogy látta, hogy mit csinálnak, látja, hogy ez nekem mennyire fáj, és hogy nem megy. Úgyhogy ez sikertelen lett. Viszont mondták, hogy ugye ennél az orvosnál lehet farosan szülni, ami hát nyilván elsőnek nagyon megörültem neki, mert ugye tudtam, hogy Magyarországon szerintem
egy kezemen meg lehet számolni, hogy hány olyan orvos van, akinek van tapasztalata farosszülésben, és hát nyilván ebbe az irányba indultunk el első körben. És akkor elkezdtem kérdezősködni, hogy akkor itt hogy zajlik a dolog, de amint kimondták azt, hogy háton kell feküdni, hogy itt lássuk a dolgokat, meg gátmetszés, igazából mindent felsoroltak, egyedül az, amit mondták, hogy farosan nem adnak, az az oxitocin, meg ugye az epidurál. És ugye tanultam azt, olvastam azt mindenhol, hogy ugye farosan a függőleges testhelyzet szükséges, ami ugye segíti a baba megszületését, meg hát igazából kötelező is, így mindenkinek a biztonsága miatt. Úgyhogy amellett iszonyatosan összeomlottunk, hogy nem sikerült a külső fordítás, igazából ez az opció is teljesen kicsúszott a kezeinkből emiatt. Egyébként ott a bábák egyáltalán nem támogattak semmilyen módon. Felhívtam őket, hogy ugye sikertelen volt a külső fordítás, és hogy akkor innentől kezdve akkor mi lesz, hogy lesz tovább. Hogy akkor ugye az NST-re hozzájuk járjak, vagy most akkor már jelentkezzek be a körzetes kórházba, hogy akkor mi legyen. És akkor annyit mondott a bába, akivel egyébként egész végig tartottam a kapcsolatot, hogy miért te már ott tartasz. És hogy nem tudtam, hogy most ezzel mit kezdjek. Hát az előző, egész végig hetekben beszéltünk telefonon, és akkor betől egy ilyet, hogy miért te már ott tartasz, hogy NST-re kell járnod, mint hogyha hirtelen azt se tudta volna, hogy egyébként ki vagyok. Hát itt jött a fekete leves része, itt tényleg a következő pár nap. Itt a sikertelen fordítás után így úgy éreztem lelkileg, hogy teljesen feladom. És akkor mondták, hogy hogy akkor császárod lesz, mi van akkor. Aztán, hogy miért nem hallgatsz a gyerekedre, akkor ha ő is azt akarja, hogy megcsászározzanak, akkor miért nem hallgatsz rá. Ne erőltessem ezt a farosszülést, mert hogy veszélyeztetek mindenkit. Veszélyeztetem magunkat, és hogy a legfontosabb az egészség. És hogy ezeket hallani iszonyatos nagy fájdalom volt, mert én tudtam, amit tudok, és tudtam azt, hogy ők ezt a saját félelmeikből mondják, hogy ugye nincsenek tisztában ezekkel a dolgokkal, de hogy ezek ebben a pillanatban akkora fájdalmat okoztak, tényleg így a mai napig. Ja, és persze a legszörnyűbb mondat, amit megkaptam, azt, hogy ne erőltesd, úgyse tudnád megszülni. Mert egyébként én a szülést azt tényleg vártam, iszonyatosan vártam, mint életem legnagyobb történését. Vagy ez egy beavatás, nem is tudom, én úgy készültem rá, mint egy anyaságba való beavatás, hogy itt most feszegetem majd a saját határaimat. Kíváncsi voltam arra, hogy hogy fogok viselkedni, egyáltalán milyen érzés, hogy milyen ez a tudatmódosult állapot, amiről mindenki beszél, hogy utána ezek az illatok, ezek az érzések, hogy a férjemmel, hogy ez egy intim dolog, és hogy igazából minden, ami ugye ezzel jár, és hogy eljutottam odáig, hogy én ezt ugye nem fogom megkapni, és eljutottam odáig, hogy tök mindegy, csak most már legyen vége. Legyen vége ennek, mert most már nem bírom tovább. Hát ugye ezután így felgyorsultak az események, mert a sikertelen fordítás az pénteken volt, és vasárnap este elment a nyákdugó, és egy annyira fura változás történt meg bennem, hogy így láttam, hogy ez elindul, és hogy óriási nagy boldogság volt az, hogy magától indult el, hogy ő döntött úgy, hogy ő most ilyenkor, és hogy ugye elindult természetesen ez a folyamat. És 11:30 még sorozatot néztünk, amikor elkezdtek jönni az összehúzódások, és nagyon-nagyon hamar, nagyon erős és nagyon gyorsak voltak, igazából már azonnal 5 percesekkel indult.
És hozzáteszem azt, hogy ugye a bába hétfőre ígérte azt, hogy akkor beszél a kontakttal, visszaszól, hogy akkor mi legyen az NST-vel kapcsolatban. Nyilván tudta azt, hogy már itt járunk, és nem hívott. Én hívtam 3-szor, az első 2 alkalommal azt mondta, hogy most nem ér rá, hívjon majd vissza később. Harmadjára visszahívtam, este 8:30-kor, még mielőtt így a vallódás beindult volna, és mondta, hogy hát hogy nem érte el a kontaktját, de igazából itt nincsen mit mondani, itt úgyis meg fognak császározni, ne is reménykedjek semmi másban. 11:30-től vajudtam otthon az ágyban, mentem a medencébe, bár csak az lett volna, nem mentem a kádba, fürödtem, és akkor bementünk a kórházba. Na hát egész úton már 2 percesek voltak az összehúzódások, és egyébként fantasztikus élmény volt, nyilván fájt, de hogy amikor meg nem voltak összehúzódások, akkor meg olyan érzés volt, mint hogyha be lennék tépve, mondtam is a férjemnek, hogy fú, azért itt jó keményen dolgoznak az endorfinok. Nagyon-nagyon jó hangulatban voltam, annyira chill voltam, egyszerűen nem tudok más szót használni rá, óriási nagy béke volt az, amit éreztem. Soha életemben nem voltam ennyire nyugodt, ennyire békés. Tudtam, hogy minden rendben van, hogy dolgozik a testem, hogy én jól vagyok, hogy jól van a fiam, és valahogy így ilyenkor már ebben a pillanatban én már nem gondolkodtam, nem aggódtam egyébként a császáron, és megvizsgáltak, és akkor hát így fintorgott egyet az orvos, hogy hát igen, hát ez még faros, és megkérdeztem tőle, hogy és mi a helyzet a faros szüléssel, és azt mondta, hogy hát meg lehet próbálni, de ők egészséges gyermeket szeretnének nekem, és valószínűleg én is egészséges gyermeket szeretnék, úgyhogy ők inkább azt ajánlják, hogy ne erőltessük ezt a farosszülés dolgot, és hogy akkor császár. És nekem ez volt a vége. Tehát nekem itt már nem volt lelki erőm. Egyrészt egy olyan békés állapotban voltam, amiből nem tudtam, nem is akartam átlépni ebbe a fú, akkor most harcoljunk, meg hogy egyébként egész várandóság alatt én így képzeltem el magam, hogy ha a kórházba kerülünk, én mindenért kiállok, én beleállok, hogy én megmondom, hogy mit akarok, elutasítom, nem írom alá a papírt, és ennek ellenére bementünk, és így furcsia voltam, hogy hát most ez van, én békébe vagyok, most igazából már kaptam eleget, nekem nincs most erre szükségem, hát akkor legyen császár. És akkor utána bementünk a szülőszobába, fantasztikus szülőszoba volt, egyébként minden alternatív eszköz volt benne, megerősítő idézetek, képek, tényleg nagyon-nagyon hangulatos volt, és aztán mondta az orvos, hogy nyugodtan vajudjak, most még foglalta a műtő, úgyis jót tesz nekem, és jót tesz a babának is, ugye azok a hormonok, amik ilyenkor felszabadulnak, nyilván én ennek nagyon-nagyon örültem, és felfektettek ugye az ágyra, rám tették a CTG-t, na és ott olyan fájdalmaim lettek hirtelen, totál elvesztettem az együttműködést a testemmel, és hogy így azonnal bekattant, hogy úristen, ez mennyire természetellenes, hogy ez az érzet, ami előtte volt, az az érzet, amit most érzek, ég és föld a kettő. És mondtam a nővérnek, hogy én nem bírom, hogy fel szeretnék állni, vegyük már ezt le, és mondta, hogy nem, hogy ezt már végig így kell. Hát mondom, én ezt nem fogom kibírni. És akkor egyszer csak bejött megint az orvos, és mondtam neki, hogy vegyük már le. És akkor mondta, hogy persze, jó, vegyük le. Úgyhogy amúgy nagyon korrekt volt. És akkor levettük, és akkor onnantól kezdve már rádöltem az ágyra, ringattam a csípőmet, aztán ugye jöttek, hogy hát, hogy akkor indulni kell, és akkor hát el kellett búcsúzni a férjemtől már, hogy nem jöhetett be a műtőbe. Nagyon kedves volt egyébként a műtőben mindenki, végig a nevemen szólítottak, az anesztes annyira ügyes volt, semmit nem éreztem.
az érzéstelenítésből. Tényleg nagyon-nagyon emberséges volt mindenki. Egyébként ilyen hétköznapi dolgokról beszélgettek, mint tudom, biciklizésről, meg ilyenekről, de hogy ez engem egyáltalán nem zavart. De hogy annyira gyorsan történt ez az egész, hogy így kb. Beadták az érzéstelenítést, és akkor már így nyomtak, toltak, húztak, vontak, nem kaptam levegőt, és akkor mondta az anesztes, hogy na, hogy mindjárt anyuka leszek. És hogy így annyira gyors volt ez az egész, csak azt mondtam, hogy úristen, hogy ez már az, és elkezdtem sírni. Utána, ja igen, ugye mondtam nekik, hogy nem szeretném, hogy azonnal elvágják a köldögzsinort, hogyha lehetséges, és mondták, hogy egyébként nem is szokták. Hát nyilván nem fehéredésig vártak, de egy ilyen 2-3 percet nagyjából megvártak. És akkor utána így megmutatták azon a leplen keresztül a fejét, de itt szinte semmit nem láttam belőle, mert körülbelül azonnal abban a pillanatban egy ilyen véres csepp ide a szememhez cseppent, és így azonnal elkezdték törölgetni az arcomat, és a filmet pedig visszahúzták. Mondom, ez szuper, tényleg alig láttam egy fél másodpercre. Aztán megtörölgették, ugye oda tették az arcomhoz, de valahogy erre az egy pillanatra nem voltam felkészülve, nem voltam felkészülve, hogy ez milyen érzés lesz. Hogy egyszer csak itt volt, aztán most már itt van az arcomnál, szinte nulla átmenettel, és hogy ez egy kicsit ilyen idegen volt ez az egész szituáció. Egyébként nem mosták le a fiamat, rajta hagyták a magzatmázat, nem öltöztették fel, hanem azonnal kivitték a férjemhez, aki egy ilyen váróban volt, és szőrkontaktusra megkapta, amíg engem összevartak. Viszont egy akkora nagy fájdalom van bennem, amiatt, hogy nem láttam azt. Ahogy a férjem elsőnek a kezébe fogja a kisfiunkat. Úgy érzem, hogy egy iszonyatosan fontos pillanattól meg lettem fosztva. Meg igazából így az egész családunk. Aztán kitoltak, mire kiértem, ugye már a fiamat elvitték, és hát ott a folyosón kellett elköszönni a férjemtől, mert hogy ugye itt nincs ilyen, hogy aranyóra. Betoltak az őrzőbe, ott voltam teljesen egyedül, senki rám sem nézett. Ugye 6 órakor született meg a fiam, tehát pont műszakváltásnál, és én mondták, hogy hozni fogják. Utána egy olyan mélypontra kerültem, amíg ott feküdtem, hogy így tapogattam a hasamat, és így üres volt a kisfiam sehol. És így egy iszonyatos nagy hiányérzet volt a testemben, hogy mint hogyha így tényleg így tudtam, hogy mi történt, nyilván agyilag felfogtam, de valahogy mégse tudtam felfogni, hogy most mi történt, hogy eddig itt volt, és most nincs itt, és hol van. És ez egy szörnyű érzés volt, aztán így egyre mélyebbre mentem lelkileg, hogy most nagyon rosszul éreztem igazából magamat, testileg is, lelkileg is, és akkor már írogattak üzeneteket, hogy na milyen érzés anyának lenni, meg ugye milyen felemelő a karodban tartani, és így írtam, hogy hát nem tudom, mert még kb. Nem is láttam. És aztán eszembe jutott, hogy úristen, hogy megszületett a gyerekem, de azt sem tudom, hogy néz ki. Hogyha most azt mondanánk nekem, hogy itt van, nem tudom, 10 gyerek, melyik a te gyereket, lehet, hogy nem tudnám. Meg hát nyilván az, hogy amiről sokan beszélnek, hogy megszületik a gyermeked, és az az illat, meg azok az érzetek, hogy azonnal megkapod, hogy ott utána elválaszthatatlanok vagytok, meg hogy a köldögzsinór, a mélepény, én ezeket nagyon vártam. És hogy se illat nem volt, nem láttam a mélepényemet. Nagyon-nagyon szerettem volna. Na és ugye még visszatérnék egy picit a bábákra, hogy ők is abszolút magamra hagytak. Nem eresztettek meg egy telefonhívást, nem jöttek ki, pedig ugyanúgy mindenki volt fizetve. Nyilván a szülés része nem, mert hogy ugye az nem történt meg, de hogy az előtti dologban minden. És hogy ez egy óriási nagy csalódás volt. Utána sok negatív otthonszülés történetet hallottam, és így utólag amúgy annak örülök, hogy így alakult, hogy a kisfiam nem
nem ezzel a bábaszolgálattal született, és egyébként maga a műtét, tehát nem volt traumatikus, inkább minden más, amit a környezetemtől kaptam.